Sziasztok! Ebben a videóban a szerelt falakról lesz szó, hogy ezt általában hogy szoktuk címkézni, és ezáltal, hogy nevezzük el magát a réteges szerkezetet. És ez hogy könnyíti meg a ti dolgotokat is. Nézzük is meg. Itt példaképpen egy egyszerű, kétrétegű gipszkarton falat hoztam példának. Itt nagyon fontos, hogy amikor ugye a réteges szerkezetet létrehozzátok, akkor az elnevezésnél mindig egy valamilyen karakterjellel válasszátok el az egyes információ tartalmakat. Ezt mindjárt látjátok, hogy ez a címkézésnél miért fontos. Tehát például egy egyszerű tervnél csak azt szeretnénk ráírni, hogy GK15, úgy akkor ezt a kódról le tudjuk választani, hogy csak a GK15 szakaszt írja ki nekünk, illetve egy részletesebb tervnél a végét is le tudjuk választani, hogy akkor a teljes szerkezeti felépítést írja ki. Tehát mindenképpen az adott információ tartalomnak megfelelő karaktereket válasszátok el egy-egy jellel, ami alapján mi szét tudjuk ezt választani. És nagyon fontos még egyszer, hogyha több ilyen szerkezeteknek van, akkor mindig ugyanaz a karakterszámba, tehát mindig az elválasztójá harmadik tagján legyen ugyanaz az információ. Például, hogyha több gipszkarton szerkezetetek van, akkor mindig a harmadik tag legyen az, amit szeretnétek megmutatni, és azonos értékűek. Jó, nézzük is meg, hogy ezt hogy tudjátok címkézni, hiszen itt is, hogyha rámentek bármelyik más címkére, akkor ugye a karaktertagunknak az utolsóját fogja ide kiírni, míg hogyha átmegyünk egy másikra, akkor is láthatjátok, hogy a címke mindig az azonos, a névben szereplő azonos karakterszámot írja ki. Ezt hogy fogjuk tudni elérni? Hát a címkének csinálunk egy új tulajdonságot, amit ezt szétvágja, ezt a karaktersorláncot. Tehát bemegyünk, hogy tulajdonságkezelő, és csinálunk egy új tulajdonságot. Ez most a GK név lesz. Rendben. Itt kiválasztátok, hogy kifejezés, és megkeresitek a split függvényt. Hozzáadjátok. Itt látható, hogy 3 tagot kell beadnunk neki. Az első tag az lesz, hogy réteges szerkezet, hiszen a réteges szerkezet nevét próbáljuk megfejteni. Itt a paraméterek és tulajdonságokba bementek, és ide beírjátok, hogy réteges szerkezet. Hozzáadjátok. A határoló nálunk az alulvonás. Figyeljetek, hogy a kis macska karmot hagyjátok meg, és a részszám az a hanyadik értéket szeretnétek megkapni. Tehát a kis elválasztók közül hanyadik elválasztásnál legyen. Szóval mi az egyszerűt szeretnénk, mint az előbb emlékeztek, hogy GK15-t írt a harmadik tagnál, úgyhogy most beírjuk, hogy 3, rányomunk, hogy oké. Kiválasztjátok az osztályozást is, rányomtok, hogy oké. És mindjárt meg is nézzük, hogy működik-e. Rányomtok a címkére, és a címkénél kiválasztjuk a kis körnél, hogy egyszerű név. Hozzáadás, és kiírja, hogy 15. Látjátok, hogy a harmadik tag a GK15, ezért írta ki, hogy GK15. Ez a függvény úgy van meghatározva, hogy itt az 5. tagot írja ki, tehát a részletesebbet. Remélem, sokat tud segíteni nektek ez a videó, és ez a rendszerezés. Tényleg a saját rendszereteket meg tudjátok vele csinálni, hogyha egészen részletesektől bármilyen tulajdonságot be tudtok neki állítani, magába a névbe is, és ne feledjétek, hogy ugye ezekből a név tartalmazza, akár új tulajdonságokat is tudtok ezáltal készíteni a név egy-egy szakaszából.
Remélem hasznosnak találtátok, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!